Szeretettel köszöntelek itt nálunk, ismét. Szervusz, örülök, hogy itt lehetek. Na hát jól mondtam én ezt, hogy évadunk a közösségünk kezébe van, hogy talán ez egy hát tulajdonképpen igen, tehát mi ezt az évadot, illetve ennek egy sokkal bővebb változatát, ezt 2021-ben már megálmodtuk, és egyébként véglegesítettük ennek az évnek a 2022-es évnek az elején is. Egy egészen grandiózus ötletünk volt tényleg arra nézve, hogy hány bérletsorozattal jelenünk meg, milyen koncertekkel. Köszönhető tényleg annak, hogy az Anima Muzicikamara zenekar az elmúlt 12 évben azért most már hát számos fronton bizonyította, hogy a magyar komoly zenei életnek az egyik legkiválóbb együttesévé érett. Uh-huh. És hát ugye most gondolom, hogy nem kell nagyon külön bemutatnom, mindenki elég nehéz helyzetben van, különösen a kultúrát tekintve, itt most nagyon sok az érthető okokból való költségelvonás. Most a mi zenekarunk azért is került nagyon helyzetbe, mert az a tövedett támogatási forrásnak a kétharmadát befagyasztották, ami azt jelenti, hogy amit mi megálmodtunk, már az idei évre is kétharmad kevesebb pénzből tudunk gazdálkodni, és rendkívül módon át kellett változtatnunk az egész koncepciót. Sok koncertet lemondtunk, nagyszabású projekteket, nemzetközi kvártetfesztivált, műpában való koncertet, de megpróbáltuk megmenteni az évadunkat, és így módon három sorozatot azért életben tudunk tartani, ami azért hát nagy lendületet ad ahhoz, hogy tovább éljünk és kitartsunk a zenekarral. Bocsáss meg, még mielőtt akkor részletezzük azért a megmaradt és élő programokat, a közönségetek, vagy a közönség, aki szeret benneteket, mit szólt ehhez, hogy valamiről le kellett mondani? Hát nagyon kettős ez az érzés. Hát egyrészt azt lehet látni, hogy tényleg most a kamarazenekar azért az elmúlt éveknek az egyik legnagyobb nehézségével néz szembe, viszont elképesztő jó leső érzés az, hogy a baráti körünk, a támogatói körünk, akár családtagjaink is rendkívül módon támogatnak minket ebben a hát nehéz helyzetben. És hát a három programsorozat közül e tekintetben, ami a legfontosabb, hogy a Zeneakadémián egy három koncertből álló sorozatot fogunk most létrehozni. November 27-én lesz az első koncertje. És ez az a sorozat, amely tulajdonképpen nem tud létrejönni anélkül, hogy a megfelelő mennyiségben nem adnánk el a jegyeket. Úgyhogy itt szeretném kérni kifejezetten a közösségünk segítségét, és ez az alcím is erre utal, hogy a Zeneakadémián rendezendő koncertjeinkről, hát elsősorban, hogyha bérletet tudnak vásárolni, mielőbb tegyék meg, hogy már jó idején az első koncert előtt lássuk, hogy meg tudjuk valósítani ezeket a koncerteket, illetve hát nyilván a jegyértékesítés is egy nagy előny és hát fontosság számunkra. Ez azért is fontos most, mert az elmúlt időszakban itt a Covid sújtotta helyzetekben rendkívül módon érezhető megcsapadt a közönség. Nyilván egyfajta félelemből is, ugye a félház már teltháznak minősült az elmúlt két évben, ugyanakkor ugye megjelent az online térben is nagyon erőteljesen a kultúra és a koncertezés is, otthonról lehet követni a koncerteket legtöbbnyire. Most egyébként ez a mód, ezek a koncertsorozatok kapcsán ez nem fog föntállni, tehát aki nem jön el, az most ezúttal lemarad, és hát tényleg nagyon fontos lenne, hogy ezeket a szólistákat, akik meghívtunk erre a grandiózus bérletre, ezekkel együtt tudjunk működni. Ez a minőség előre lépésűnek a záloga. Uh-huh. Azt mondtad, a dátum november 20? November 27-e, ez egy vasárnapi nap, ez az első koncert. Tehát ez a jövő hét vasárnap, nem e hét vasárnap? Még egy hét. Milyen tematikájú lesz ez a koncert? Tehát, hogy mi az, amit hallhatnak az érdeklődők? Hát a három koncertből álló sorozat, ugye összességében fő mottója, hogy ezeket a meghívott szólistákat kértük meg arra, hogy az ő általuk kedvelt repertoárból válasszanak ki műsorokat. Így az első koncertnél a zeneszerzőket talán bemutatnom nem kell, Haydn, Mozart és Beethoven lesz, akiktől fogunk játszani. Giovanni Guzzo, akivel már többször is játszottunk együtt, egy világhírű hegedű művész a szólistánk, aki erre Magyarországra érkezik ennek a koncertnek az apropóján. És ő nem csak koncertmesterként, illetve szólistaként fog bemutatkozni, hanem a koncert második felében elhangzó Beethoven szimfóniának a karmestere is lesz, úgyhogy teljesen köré épült a műsor. A másik két koncerten majd március 2-án és április 22-én két olyan szólistát hívtunk meg, akikkel viszont még nem dolgoztunk együtt, Sebastian Boren és Teddy Papavre, ami tényleg szintén a világ krémjéhez tartozó hegedű művészek, úgyhogy nagyon nagy öröm számunkra, hogy meg tudtuk őket hívni, és hogy ők lelkesen tényleg szeretnének az Anima Muzici csapatával megismerkedni, és nagyon különleges programokat állítottak össze, úgyhogy ezt semmiképp nem szeretnénk eltolni, akár egy évvel későbbre se. Március 2-án egy borongósabb hangvételű műsorra lehet majd számítani, ahol Schubert Halál és a lányka című kompozíciója lesz az egész estének a leggrandiózusabb műve. Egy magyarországi bemutató Peteris Vaszk hegedű versenye lesz majd, amit a Borent fog hegedű játékával elvarázsolni minket. Ezt megelőzően... Borák? Peteris Vaszk.
a hegedű verseny. Uh-huh. És azt megelőzően pedig az Amulet Barbernek az adagiója lesz majd hallható. Az április 22-i koncert két ellentétes félidővel, egy barokk és egy romantikus világot fogja majd bemutatni a komoly zene gyöngyszemeit. A barokkorból Bach hegedű verseny, Vivaldi koncertó grosszó és a kamarazenekarunk számára komponált Cser Ádám Omázs a Vivaldi című darabja fog elhangzani. Majd a második fél időben Sasson poémja, amelyben tényleg egy nagyon érzékeny hegedű szólót lehet majd hallani Teddy Pappabramitól, és a koncert végén Stravinsky Apollón Muzsazsett kompozíciója hangzik majd el. Hát ez nagyon-nagyon sokszínű. Ez a legfontosabb koncertsorozat ebben az évadban. Ahogy végighallgattalak, rendkívül sokszínű a program, és nagyon komoly repertoár lesz majd akkor itt ebben az évben hallható, hát illetve már jövőre is. Én ahogy végighallgattam, szívem szerint én nagyon szívesen elmennék ezekre a programokra, és akkor itt talán érdemes szólni arról, hogy még ezekben a nehéz időkben is, amikor az ember fogcsikorgatva, vagy nehezebben fizet ki mondjuk egy jegyet, egy színházjegyet, egy koncertjegyet, de hogy miért fontos ilyenkor is életben tartani a kultúrát, a zenét, a színházat, és ezeket a jellegű eseményeket az életünkben. Hát azért, mert hogy azért a nehézségekben a lelki táplálékot valahonnan, nem tudom, pótolni kell. Természetesen a hívő ember életében az ima élet és a templom látogatás és a szentmisék látogatása az egy szintén ennek a forrása, de hát a kultúra az szintén a lélek emelésére szolgál. Hát igen, azt gondolom, hogy nehezebb időkben meg különlegesen fontos is, hogy az ember lélekemelő pillanatokkal találkozzon, és hát az Anima Muzicinak célja is, hogy minden egyes koncerten megszólaljanak olyan pillanatok, ezt nevezük mi a zene lelkének, az Anima Muzicinak, amely tényleg olyan feledhetetlen, együtt átélt zenei örömben részesíti a közönséget, az előadókat egyaránt, amelyet érdemes volt ezeket a koncerteket végighallgatni. Az Anima, bocsánat, én mindig azt mondom, hogy muzikál, nekem valamiért így jött az elsőként, mikor olvastam a zenekar nevét a fülemre, de helyesen muzici zenekar. Gyökerei hány évre visszamenőleg is nyúlnak vissza? Hát 12 éve alapítottuk magát az együttest, de jobbára ezekkel a barátaimmal, akikkel együtt játszunk a zenekarban, már 15-20 éve ismerjük egymást, többen még a konzervatóriumban, a középiskolában is osztálytársaim volt. Tényleg egy olyan összetartó baráti társaságról van szó, amely összetartás nélkül egyébként most például már biztos, hogy nem tudnánk fönnmaradni, hanem tényleg igyekszünk a közös célunkat tényleg úgy megfogalmazni minden egyes koncerten, ezt meg is mutatni a közönség számára, hogy van létjogosultsága az életnek, és hát zene nélkül lehet élni, és csak mondaná dédapám, hogy minek. Ebben a szellemben készülünk minden egyes koncertünkre is. Milyen bölcs volt. És hát a másik két sorozatunk is, mely a Nádor teremben, illetve az Oblai Társaskörben lesz megrendezve, az animátó bérletünk, illetve a capricciózó bérletünk is olyan koncepciók mentén épült föl, ahol egyrésztről, főleg a vendégkoncertmesteres sorozatban tényleg a nagyon ismert zenei nagyságok, Mozart, Vivaldi, Bach zenéjét mutatjuk be a közönség számára egy friss, fiatalos lendülettel, illetve hát a capricciózó bérletben pedig törekszünk a 20. századi és kortárs zenei műveket közelebb hozni a közönség számára, amely hát tényleg mondani valóját tekintve ugyanolyan B, mint akár egy Bach vagy egy Vivaldi kompozíció, viszont az eszköztára az annyival hát effektívebb, effektus használtabb, hogy ehhez ennek a befogadásához mindenképp szükséges egy olyan elhivatott csapat, mint az Anima Muzicé. Én nagyon köszönöm, hogy eljöttél hozzánk, és mindezt elmondtad, és akkor a legközelebbi program, tehát az jövő hét utáni, nem, ezen hét utáni vasárnap. A legközelebbi program az már most november 13-án a Nádor teremben nyílik a vendégkoncertmesteres sorozatunk. Szabadi Vilmos Lisztdíjas hegedű művész lesz majd a vendégünk, aki segít nekünk ebben a koncertnek a megvalósításában, és a Grandiózó bérletünk első koncertje majd november 27-én advent első vasárnapján lesz. És akkor az Anima Muzicé zenekar webes elérhetőségein erről lehet olvasni? Az www.animamuzicé.hu minden aktuális információ megtalálhatunk. G. Horváth László zenekarvezető volt a vendégünk. Nagyon köszönöm, hogy bejöttél hozzánk. Én köszönöm a meghívást.